Sziasztok! Nem olyan régen volt egy előadás a gyülekezetünkben, egy alkalommal, és arról volt szó, hogy hogyan használjuk a közösségi médiát, a social médiát, és arra a következtetésre jutottunk, hogy egy dolgot nem használunk jól. Mégpedig az, hogy miket osztunk meg, és mit osztunk meg. És arra a megvilágosodásra jutottam én is, hogy nagyon sok mindent megosztok, nagyon sok mindent elmondok, vagy megírok, viszont egyet még eddig nem tettem meg, és az a személyes bizonyságtevésem, az a pillanat az életemben, ahogyan találkoztam Jézus Krisztussal. Úgyhogy most szeretném ezt elmondani, ezt nem csak kisebb baráti körben nyilvánosságra hozni, vagy nyilvánossá tenni, hanem ezt a social media keretén belül, és ezt a lehetőséget is kihasználva elmondani azt, hogy hogyan találkoztam Jézus Krisztussal, és ezzel nem az a célom, hogy több lájkot kapjunk, vagy kapjak, nem az a célom, hogy több feliratkozóm legyen, vagy követőm, hanem egyszerűen az a célom, hogy arról beszéljek, aki valóságosan megváltotta az életemet, megváltoztatott, az, aki voltam, az már nem vagyok, hanem egy új emberré teremtett, és ezt az örömhírt, ezt elmondani a lehető legtöbb embernek. Úgyhogy bele is vágnák, el is kezdeném ezt a bizonyságtevést. Az én megtérésem két nagy részre osztható. Az elsőt úgy nevezem, hogy az első, kezdetleges megtérésem, a második pedig úgy nevezem, hogy a második, vagy végső, vagy kiteljesedett megtérésem az Úrhoz. Az első megtérésem az még a 2000-es éveknek az elején volt, talán 2000-ben, vagy 1999-ben, amikor még az aradi belvárosi gyülekezetbe jártunk, és ott Vékás testvér egy evangelizációs alkalom alatt ugye a tékozoló fiúból prédikált. És akkor én is, meg az akkor még élő testvérem is, mind a ketten megtértünk az Úrhoz, és elkezdtünk felkészítőre járni. Hát ennek az lett a vége, hogy a testvérem ugye 2002-ben meghalt, még nem jutott el a bemerítkezésre, én se. Viszont ő meghalt 2002-ben, és akkor én lázadásból elkezdtem az Úr ellen lázadni, úgymond. Elmentem a gyülekezetből, és elkezdtem világi életet élni. Azt meg kell, hogy említsem, hogy egy hívő keresztény családból származom, és nyilvánosan, vagy nyilvánvalóan egy ilyen neveltetést is kaptam, tehát egy jó keresztény neveltetésben volt részem. De ez nem volt elég ahhoz, hogy visszatartson abból, hogy én lázadjak az Isten ellen, és főleg a vád az volt, hogy ha az Isten jó, és az Isten egy szerető Isten, akkor miért volt képes elvenni a testvéremnek az életét, és ezzel nekem is fájdalmat okozni, a családnak is fájdalmat okozni, a közösségnek is fájdalmat okozni, és szabályosan ugye elkezdtem lázadni az Isten ellen, elhagytam a gyülekezetet pár éven belül, elhagytam szinte az összes kapcsolatomat a gyülekezetből, és gyakorlatilag éltem a világi életemet. Nem arról szeretnék a továbbiakban beszélni, hogy mi volt ebben az időszakban, ameddig az Úr újból megkeresett, milyen mélységekig mentem el, és miből gyakorlatilag mentett ki az Úr. Ehhez csak annyit tennék hozzá, hogy a legmélyebben voltam. És szinte olyan mélyen, hogy gondoltam arra, hogy már nincs remény. És még hogyha igaz is az evangélium, akkor is én már olyan mélyen vagyok, hogy onnan már nem tud az Isten engem kimenteni. Ahogy teltek az évek, Aradról elköltöztünk, és visszaköltöztünk falura, Magyarremetére, és ott egy nagyon jó megtapasztalásom volt abban, hogy a közösségben levő fiatalok hogyan álltak hozzám. Nem ítéltek el, nem közösítettek ki, amiatt, mert ugye én éltem a hitetlen életemet, sőt, keresték velem a kapcsolatot, és mindig elhívtak vagy ifire, vagy gyülekezetbe, vagy olyan alkalmakra, amiket ők szerveztek, akár szalonnasütés, vagy táborozás, és ezekre elmentem. Viszont ezzel párhuzamosan ugye én éltem a hitetlen életemet, tehát nyilvánvaló volt, hogy én nem oda tartozom, hanem én a világhoz tartozom.
Teltek az évek, és 18 éves koromra ugye otthagytam az iskolát, és elmentem dolgozni. És hát a munkába ugye az folytatódott tovább a hitetlen élet, kollégák, bulik, nők, tehát jött minden ahogy az illik ilyenkor, nem illik, de ahogyan szokás ilyenkor. Még egy adott pillanatban az édesanyám kórházba került, és nagyon nagy szüksége volt vérre és egy műtétre. És nagyon emlékszem, akkor volt egy ilyen hatás, hogy az Úr megszólított ezen keresztül, és rávilágított arra, hogy az életem az ő kezébe van. És nem csak az én életem, hanem az édesanyám hanem az édesanyám élete is az ő kezébe van. És akkor imádkoztam azért, hogy Uram, hogyha ott vagy és létezel, kérlek, ments meg az édesanyámat. És hát csodálatos módon az édesanyám kapott Nagyváradról vért, fölhozták Nagyváradra, megműtötték, és túlélte. De ez csak arra volt elég, hogy elindítson egy folyamatot az életembe, és keressem újból az Istennek az akaratát, és keressem újból az Istent. De párhuzamosan ugyanúgy éltem a hitetlen életemet, ugyanúgy eljártam bulizni, a gyülekezetben nem jártam, az Istent valóságosan nem kerestem, hanem csak egy elindító momentuma volt az életemnek, ahol elkezdődött újból valami. Ahogy teltek a hónapok, teltek az évek, eljött egy olyan pillanat az életemben, amikor én is megbetegedtem. Azt tudni kell, hogy a hitetlen életem során én nagyon féltem a műtétektől, minden műtét, minden, ami orvosi beavatkozás, attól írtóztam, attól féltem. És érdekes, hogy az Isten ezt a félelmet használta fel bennem, hogy újból magához hívjon. Az történt, hogy elkezdett nagyon fájni a hasam, itt jobb oldalt, és hát folyamatosan fájt, és elmentem a kórházba, hogy nézzék meg, hogy mi van. És akkor azt mondta az ottani orvos, hogy hát figyelj Attila, úgy néz ki, hogy vakbeles vagy, úgyhogy műteni kell, de ma estére, mivel nem fáj olyan nagyon, ma estére megfigyelés alatt tartunk, és akkor holnap reggel eldöntjük, hogy műtünk vagy nem műtünk. Ugye az történt, hogy este meg kaptam az egyik unokatestvéremtől, akkor voltak ilyen MP3 lejátszók még annó, és nagyon emlékszem, hogy egy dal volt rajta, amit folyamatosan hallgattam, az a Mercy Me, és folyamatosan ezt a dalt hallgattam. És akkor jött belém az, hogy Uram, hogyha te most ebből engem megmentesz, én neked szánom oda az egész életemet. És nem akarok már semmit, nem akarom a világi életet, nem akarom a bulikat, nem akarok a saját fejem után járni, hanem a te akaratodba akarok járni, és utánod akarok menni. És akkor éjjel, ugye ez egy ilyen nagy harc volt az életemben, letenni az életemet Krisztusnak, és ugye az Isten ebből is megmentett. És azt mondta, hogy oké, Attila, megmentelek, és reggel már nem kell műtétre, nem került műtétre a sor, hanem végső soron vesekővel diagnosztizáltak, és hazaengedtek. Viszont azt kell mondjam, hogy ez se volt elég még ahhoz, hogy teljesen megváltozzak, hanem valahol ott még az Isten még kellett valamit munkáljon. És ahogy teltek így a napok, hetek, hónapok, újból visszamentem, tehát elkezdtem egy ilyen kettős életet már élni akkor, hogy de mentem a gyülekezetbe is, de még a bulikba is azért eljártam, meg a kollégákkal is kimentem inni, de még hívogattak az ifikre is, és még jó volt az a társaság, kezdett egyre jobban megtetszeni a társaság is, és maga az Istennel való kapcsolatnak az élménye. És egy adott pillanatban kimentünk a barátokkal bulizni, és hát leültünk meg, ugye a pubba, bekértük a piákat, emlékszem, hogy sört kértem, azt hiszem Jägermeisterrel, vagy valami ilyesmivel, mindegy, nem lényeg, és egy kortyot ittam, és azután a korty után egy olyan mondata az anyukámnak hasított belém, amit egész gyerekkoromban mondott. És azt kérdezte tőlem mindig, hogy amikor rossz voltam, vagy valami rosszat csináltam, hogy Attila, hogyha az Úr Jézus most visszajönne, akkor örülnél a vele való találkozásnak?
És ez a mondat belém hasított, és ez volt az a pillanat, amikor rájöttem arra, hogy most, ha az Úr Jézus visszajönne, most, ha kellene vele szemtől szembe találkozzak, akkor nem örülnék ennek a találkozásnak. Mert tudom, hogy ez az állapot, amiben vagyok, ez engem a pokolra visz. Ha engem most meg kellene ítéljen az Isten, akkor én a pokolra jutnák. És akkor ott hagytam mindent, hazamentem, bementem a belső szobámba, és sírtam. És megbántam a bűneimet, és letettem az életemet Krisztus kezébe, kértem a bűnbocsánatot, és hiszem azt, hogy akkor meg is kaptam a bűnbocsánatot. És kértem azt az Úrtól azt az erőt, hogy adjon erőt a vele való járásba. Mert tudtam azt, hogy magamtól ez nem fog sikerülni. Én egyedül ezt nem tudom véghez vinni. És az Úr megadta a kegyelmet, megadta az erőt, megadta a bűnbocsánatot, és az Istennek adok ezért hálát, hogy nem hagyott a világban, nem hagyott elveszni, hanem szólított, még akkor is, hogyha sokszor elutasítottam, még akkor is ő utánam nyúlt, és nem kellett hozzá egy nagy esemény, csak egy mondat, amit világéletemben hallottam, hogy ha most az Úr Jézus visszajönne, ha most kellene találkozzál Krisztussal, örülnél a találkozásnak, vagy elszomorodnál tehát ebben a találkozásban. És én erre szeretnélek bátorítani, hogy ezt a mondatot tedd fel magadnak, hogy te mit reagálnál a Jézus Krisztussal való találkozásodban. Te hogyan viszonyulnál ehhez? Belőled mit váltana ez ki? Mennél az ítéletre, vagy mennél az örök életre? Nem azt kérem tőled, hogy lájkold ezt a videót, nem azt kérem, hogy oszd meg, nem azt kérem, hogy iratkozz fel, nem azt kérem, hogy hagyj egy kommentet, hanem azt kérem tőled, hogy oszd meg a megtérésedet. Oszd meg másokkal a megtérésedet, mert ez az, ami éltet minket. Ez az a személyes kapcsolat, ez az a személyes megtapasztalás, ami valóságos. Valóságosabb, mint bármi más. És ezt oszd meg. És hogyha még nem tértél meg, hogyha még nem ismerted meg az Urat, hidd el, hogy az Úr téged is ma hív a megtéréshez. Téged is ma hív a vele való kapcsolatra. Add át az életed Krisztusnak, és ne erőlködj ellene, ne harcolj ellene, hanem engedd, hogy az Isten megváltoztassa az életedet. Engedd, hogy azzal az emberré faragjon, férfivá, vagy nővé, vagy lányá, vagy fiúvá, akivé ő megteremtett, aki a valóságban tud tündökölni, és tud fény lenni. Köszönöm, hogy meghallgattál.